ő sokkal jobban áll a lakásban, mint az udvaron. Őt nagyon elkényeztettem, és most marán. Kelly, nem kell mondani, nem. Ugye sétálni is sokkal többet viszik, mert ugye kell Kelly! Na már Barékának segíteni, és hogy édesem? kell vinni, most az van, 3 hétes séta. Sokkal jobban le van fáradni. Hogy ő jobban elég. Te is mennyi szalába vagy életetek volna, nem beszél a húzóstól, de ilyen szempontból is jobban élvezi azt a lakásban van meg. Luki nagyon szépen eltapsol. Gyors pisi séta, tényleg csak és este megyünk meg még általában tudom, hogy mi reggel később vagyunk, akkor még ilyen 10-11-kor leviszem egyet pisi. De ez tényleg le vagyunk egy körbelász körül és később. Meg nem csak ha találkozhatják a helyet, olyan már sétát se kell tenni, mert hát elengednek azt, hogy rohangálja magát, hogy nekem elég csak lemenni valami placra, ahol tényleg valami másik kutyával. Hát egy fél órát elrohangál, és ugye a párat jó kérdés. Nem tudom még. Szóval erre nem tudom. Szerintem most 3 óra. De minden majd csak